Boldog új évet! Ez itt Tröbülje, Szlovénia, és hamarosan elindulok az év első futóversenyén. Ez a Knap Trail, amin idén már harmadjára fogok részt venni. Igazából az volt a terv, hogy mikor először eljöttem, hogy egy jó kis téli havas futóverseny lesz, de eddig egyik évben sem volt szerencsém. De most sose volt még akkora esély arra, hogy legyen egy kis hó a pályán, mint idén. Tavaly előtt 50 kilométeres távot futottam, ami után egy hétig volt izomlázam, úgyhogy tavaly már csak a 30-on indultam el, és most is annyit fogok futni. A tavalyi időm 3 óra 13 perc körüli, úgyhogy ezt remélhetőleg idén is sikerül valahol a közelébe befutni. Igazából a probléma, hogy ez a karácsony utáni időszak azért nem a jó formáról szól, de hát nem is ez a lényeg, hanem egy jól eső kis hídnyitó verseny. Rajtcsomagot már tegnap este sikerült felvennem, úgyhogy most már tényleg csak annyi, hogy elinduljunk. Egyelőre ködös, hideg idő van, kíváncsi vagyok, hogy milyen körülmények várnak oda fönt a hegyen. Come aboard this ship. We don't have to stay in this routine and die from boredom. Out, leaving friends and parents to their jobs. 9 to 5, a schedule full of doubts. Let's take our days and just live them out. Life gets dark if you never visit Central Park. If you never see volcanoes spark. If you never raise a question mark. Try to bungee jump or use the ocean beach to make some love. Isn't that what it's all about? Yeah! Life gets dark. It gets tough. Life gets take my hand and leave it all to luck. They'll never catch us if they don't look back. Girl, I promise you the fun won't stop, and we can do it all. Doesn't matter if it's big or small. Responsibilities go out the door. Let's discover what we're living for. Yeah, trusting, holy music only, and we'll set onward, my love. Life gets dark. It gets tough. Life gets Felsétáltam a Prométheusz szoborhoz, és gondoltam, most elmesélem, hogy milyen volt a tegnapi nap. Itt vagyunk Tröbülje fölött. Ez egy bányászváros volt, és elég hosszasan elnyúlik egy völgyben. Mi valahol onnan rajtoltunk, nem is nagyon látszódik.
és oda, arra a helyre kellett felmennünk először. De egyébként a városnak pont ez az adottsága nagyon jó abból a szempontból, hogy kb. 2 kanyart kellett megtenni a rajtból, és már az erdőben voltunk, illetve a cél is ugyanilyen hirtelen érkezett el. Tehát nem kell hosszasan aszfalton futni a városon belül. Most szép tiszta idő van, igaz felhős, de tegnap ködből indultunk el, de szerencsére viszonylag hamar felértünk a felhőtakaró fölé, és onnantól csodálatos, tiszta, kék ég alatt haladtunk. Kétféle variáció volt, ahol sütött a napot, jó idő volt, ahol viszont árnyékba futottunk, és még hó is volt, ott meg a fülem is majdnem lefagyott, olyan hideg volt, úgyhogy ezek váltakoztak egymással. Hó több helyen is volt, de ez nem a papukféle friss porhó volt, hanem egy ilyen nagyobb, de már összetaposott, így kicsit fagyosabb havon kellett haladni. Ezen kicsit még nehezebb volt a stabil lépéseket megtalálni. Közvetlenül a hegycsúcson volt a legrosszabb, ott az egyik ilyen meredek, rövid lejtő volt eléggé összefagyva, úgyhogy ott elég bizonytalanul tudtam csak lejönni. A táskámban ott volt a hómacska, de végül nem vettem elő. De hogy lejöttünk az első csúcsról, ott újra visszatért ez az őszies talajviszony, hogy aztán második nagy csúcsra felérve, vagy közelébe érve ismét megjelenjen a hó. Elfutottunk egy ilyen síppálya mellett, úgyhogy igazából 2 hosszabb havas szakasz is volt. Mindig szoktam mondani, hogy azért járok ide, hogy hóban tudjak futni, úgyhogy ez már most félig megvolt. Még egy kicsit hiányolom azt, amikor teljesen az egész pálya havas, tehát tehetetlen vagyok, hogy a versenyről is legyen néhány szó. Pálya, hát nem mondanám könnyűnek, az első 10 kilométeren tesszük meg az összes szintemelkedésnek, hát majdnem a felét, amíg felérünk az 1100 méter magas Mruzlica csúcsára. Nem mondanám, hogy jól ment a futás, vagyis hát nagy intenzitással indultam neki, ami azt jelenti, hogy az egekben volt a pulzusom a mászások során, és hát nem esett nagyon jól a haladás. Aztán, amikor már így egészen nehéz volt a hegycsúcs közelében a haladás, és ott már ugye végig szép kilátások voltak, úgyhogy nem győztem ámuldozni, és fotózni is, úgyhogy így körülbelül mire felértem a csúcsra, ott döntöttem el, hogy a versenyzést most elengedem, és meg is álltam, csináltam 2 fotót a csúcson, közben néhányan elmentek, de úgy voltam vele, hogy talán a lejtőn, hogyha vissza tudom őket előzni, akkor jó, ha nem, igazából nem január 4-én akarom megváltani a világot, és lesznek még idén a lehetőségeim, ahol jobban oda kell majd tennem magam, de most a hóért jöttem, úgyhogy élvezni fogom a havat. Úgyhogy az ego elengedte itt a pozícióharcot, és így utólag visszanézve az eredménylistát, tulajdonképpen végig 17. és 18. helyen haladtam, szóval az a jó néhány előzgetés, amit én útközben tapasztaltam, az valahogy így kiegyenlítette egymást. Utána már kellemesebben esett a futás is, miután így elengedtem a teljesítménykényszert, hiányzott a lendület, azt éreztem, de hát ez karácsony után mindig így szokott lenni. Tavaly is ilyen volt, azért próbáltam tartani a tempót az előttem futók mögött, aztán hogyha úgy alakul, akkor előzök. A cél előtt, nem tudom, 5 kilométerre bukkant elő 2 futó, akiket jóval korábban láttam magam előtt, és valahol elkavarhattak. Akkor azért ott visszatért egy kicsit a versenyszellem, hogy na akkor most jól nem hagyom, hogy visszaelőzzenek, de hát hosszú volt a lejtő a célig, és hát azért elég éreztem a lábaimban is, hogy ez nem esik annyira jól, úgyhogy végül nem csak, hogy az egyikük visszaelőzött, hanem a cél előtt az utolsó 2 kanyarban még le is sprinteltek néhányan, legalább 2-en. Igazából elég szoros lett a végeredmény, de tulajdonképpen alig mentem rosszabbat, mint tavaly, úgyhogy teljesen okés ez a végeredmény. 3 frissítőpontunk volt útközben, én az egyikről csak egy fagyott csokoládét vettem el. A szokásos frissítés az most is jól működött, 40 percenként ettem egy gélt, meg
Hát több mint 1 liter vizet megittam, a kis flaskám az teljesen elfogyott, és a hátamon lévő kulacsból is elég sokat megittam. Plusz volt egy flaska szénhidrátos italom is, az is majdnem teljesen elfogyott. Úgyhogy energetikailag rendben volt a dolog. Bence sajnos nem tudott eljönni, ezúton is jobbulást kívánok neki. Úgyhogy valószínűleg idén én voltam az egyetlen magyar a mezőnyben, de mivel ez egy kiváló verseny, és nagyon szép tájakon vezet, ezért nagyon ajánlom mindenkinek, hogy gyertek el jövőre a Knap Trailre ti is.